De a szabad mozgás lényeg nem az, hogy tedd le sokat a babát, nem. Akármennyit vedd föl, amennyit nektek jó vedd föl, de ha leteszed, akkor mindig szabad mozgásba tedd le, ha ébren van. A második 9 podcast az anyává érés hosszú, kihívásokkal és örömökkel teli útján kísér végig, hogy érezd, nem vagy egyedül. A második 9 projekt az Európai Unió finanszírozásával valósul meg. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a második 9 podcast sorozat 14. adása. Én Gulyás Gyöngyvér vagyok, és szeretettel köszöntöm mai vendégemet, Ónodi Ágit, akivel főként a szabad mozgásról fogunk ma beszélgetni. Idefelé jövet számoltam, hogy 9 éve ismerlek téged, és nekem gyakorlatilag az egész szakmai utam azon a hordozási tanácsadó tanfolyamon kezdődött, és nem is a hordozással feltétlenül, vagy nem is az volt. Ezzel nagyon sokat kaptunk ott a technikai ismereteken túl, és te voltál az első, aki a gyermekágyról beszélt, annak a jelentőségéről, és ez annyira megmaradt bennem ez a mondat, és ezt így ugye vittem magammal tovább az évek folyamán. Úgyhogy ezt nagyon köszönöm, és utána is ugye többször tanfolyamokon, online tanfolyamon és egyéb módokon is kapcsolódtunk, szóval anyaként is nagyon sokat kaptam tőled, úgyhogy nagyon nagy öröm nekem, hogy ma itt beszélgethetünk. Szia, és sziasztok, én is köszönöm. Én is pont átgondoltam, hogy mióta ismerjük egymást, és hogy milyen nagyon sokat dolgoztunk együtt, úgyhogy én is köszönöm, hogy itt lehetek. Igen. Te ugye biológus vagy, erőszakmentes kommunikációtréner, a hordozóháznak és a profiszülőnek is alapítója és vezetője. Mesélsz egy kicsit arról, hogy hogyan jött az életedbe a hordozás, a szabad mozgás szeretete, ez hogyan kapcsolódik össze? Nagyon-nagyon szívesen. Én a szabad mozgást úgy szoktam mondani, hogy az anyatejjel szívtam magamba. Nálunk ez családi örökség. Ugyanis a szabad mozgásnak a leírója és kidolgozója és a tudományos kutatója, tehát akinek köszönhetjük azt, hogy tudjuk, hogy a szabad mozgás a lehető legjobb, ami történhet a babákkal a mozgásfedés szempontjából. Ő dr. Pikler Emi. A második világháború után végezte a kutatását a szabad mozgásról Magyarországon, Budapesten. És az ő kezei alatt tanult az én nagymamám, és dolgozott, és teljesen oda volt Pikler Emiért. Abszolút értem is, hogy miért. Tényleg fantasztikus ember volt, és elképesztő a munkássága. És én nagyon sokat hallottam gyerekkoromban a szabad mozgásról, és amikor kislány voltam, akkor a Pikler Eminek a nagy képeskönyvét lapozgattam rengeteget, és szinte kívülről tudtam. Úgyhogy a szabad mozgás ismerete, tudása volt az, ami anyaként az első pillanattól a rendelkezésemre állt. Tehát evidens volt, hogy a babámat szabad mozgásban nevelem. Igen ám, de Pikler Emi egyébként a korszellemének tökéletesen megfelelően azt mondta, hogy nagyon fontos, hogy a babákat tegyük le. És sokat legyenek lent, és csak akkor vegyük fel, hogyha ápolási feladatok vannak velük. Hát nekem az első gyerekem most már 21 éves, úgyhogy ez jó rég volt, az internet is még ilyen pelenkás korban járt, infók rajta erről a dologról semmi. Úgyhogy én ennek így indultam neki. Tehát ugye én egy az egyben a Pikler Emi szemléletében, és ez nem működött. Tehát ezzel letesszük, nagyon-nagyon sokat küzdködtünk, hogy nekem egy nagy út volt rátalálni a babáknak a testközelség igényére, és tulajdonképpen arra, amit kötődőnevelésnek hívunk. És amikor erre rátaláltam, és felismertem, hogy a hordozásnak milyen óriási a jelentősége, hát a testközelségnek igazából, és hogy ennek milyen elválaszthatatlan eszköze a hordozás, milyen eszméletlenül jól válik be, akkor ezt kérték tőlem nagyon az anyák, úgy látták, hogy én hogy vagyok a babámmal, és hogy ezt tanítsam, így alapítottam meg a hordozóházat. És akkor így történt az, hogy én a saját anyasságomban a szabad mozgást is, és a hordozást is így
tobzódtunk benne, született a második gyerekem, harmadik. És hát elméletileg úgy tűnt, hogy ez a két dolog, ez ellentmondásos. Tehát ugye Pikler Emi azt mondta, hogy tedd le, a kötődő neveléssel pedig megtanultuk, hogy legyen nálad akármennyit. Most akkor ez hogy van? Látszólag így az eszemmel nem értettem, hogy jön össze, de közben a mindennapjainkban, és ha úgy tetszik, a szívemben éreztem, hogy nekem ez semmi konfliktust nem okoz. A mi életünkben ez gyönyörűen simul össze. És addigra már megtanultam a kötődőnevelésnek köszönhető, hogyha én valamit a szívemben ilyen mélyen igaznak érzek, akkor az igaz, és nagyon fontos nekem biológusként is, meg hát amúgy is egyszerűen az hoz békét, hogyha az eszünkkel is értjük, hogy ez hogy van, úgyhogy elkezdtem kutatni, és tulajdonképpen erre tettem föl a szakmai munkámnak ezt a részét, hogy ezt megértsem, és hogy elhozzam a világnak a szabad mozgást a kötődő neveléssel harmóniában. Mert én azt látom, hogy ma már, hála jó Istennek, a kötődő nevelés, tehát az a szemlélet, hogy a babának az igényeire finoman ráhangolódva vagyunk vele együtt, nem ijedünk meg a testközelségtől, sőt, és a kapcsolat, a szülő-gyerek, illetve a családon belüli kapcsolatok állnak a fókuszunkba, tehát én így tudnám összefoglalni ezt az abszolút szakszót, hogy kötődő nevelés, tehát hogy ma már ez főleg a tudatos családokban, tudatos szülőknél ez nem átléphető. Tehát, hogyha a szabad mozgást úgy tálaljuk a szülőknek, hogy az ellentmondásban van a kötődő neveléssel, tehát nem stimmel minden szinten, hál' Istennek nem megy át. És én ezt látom, hogy azért van az, hogy tőlem nagyon-nagyon jól tudják venni, és hát én így látom, hogy a cikkeim és a YouTube csatornámnak a hatására egy robbanása van a szabad mozgásnak, mert tökéletesen összehangoltam a kötődőneveléssel és a 21. századi baba gondozási szokásokkal, kihívásokkal, kérdésekkel. Kicsit fejtsük még ki ezt, hogy a kisbabáknak ez a testközelség igénye, hogy ez mit adunk vele, hogyha ezt megkapják, biológusként is például. Te ezt hogyan látod, hogy a hordozás is hogyan tudja támogatni egyébként a fejlődésüket minden szinten? Szeretek biológusként válaszolni erre a kérdésre, mert ha megnézzük a természetben minden utódgondozást végző állatra vonatkozó természeti törvényeket, akkor nagyon-nagyon világosan és erősen kirajzolódik, hogy biológiailag, tehát a biológiai meghatározottságunk az, hogy a babánkat hát igaziból 0-24-ben kéne hordozni. Most itt furcsa lehet sok minden, egyrészt ugye nem vagyunk állatok, hanem emberek vagyunk, másrészt meg ez nem egy ilyen egyszerű biológiai kérdés, hogy legyünk a babánkkal, ez fontos látni. Tehát én azt látom, hogy az embernek a nagy különbözősége az állatoktól nyilván sok minden, de egy nagyon-nagyon jól megfogható ez a szabad akarat, szabad választás. Tehát az ember az egyetlen olyan élőlény, utódgondozást végző élőlény, akinek van választása, hogy mit csinál a babával. Tehát minden állatnál ez fajspecifikus. Nyilván vannak kis variációk, vagy esetleg nagyobb variációk, ha megnézzük Jane Goodall-nak, elolvassuk mondjuk az Ember árnyékában című könyvét, ott bőven van szó a csimpánzok utódgondozásáról, és látjuk, hogy vannak variációk, de az ember választásaihoz képest ezek hajszálnyi árnyalatok. Tehát az ember egy tudatos lény, tehát választásaink vannak, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy kell is választanunk. Úgyhogy én nem gondolom azt, hogy
hogy a biológiai meghatározottság az kiadja azt, hogy ezt hogy jó csinálni, vagy hogy kell csinálni. Szerintem nincs ilyen. Mindenkinek meg kell találni a maga útját, a saját választásait, rengeteg tényező hat rá, hogy kinek nagyon jó együtt lenni a babájával. De a biológiai meghatározottság nagyon erősen hat. Tehát ezek nagyon mélyről jövő és erősen ható kényszerek. Úgy is mondhatjuk, hogy merről fúj a szél. Tehát, hogy alapvetően fúj egy irányból a szél, és választhatom azt, hogy az ellenkező irányba megyek, de ott lesz egyfajta ellenszél, amiről ha tudatos vagyok, hogy igen, a babámnak jogos igénye az, hogy sokat legyen nálam, de itt szólnak ellene érvek, akkor választhatom azt, hogy leteszem, vagy sokat teszem le, de ha mondjuk a baba ezt nem jól tolerálja, akkor én azt gondolom, hogy sokkal előrébb vagyok, hogyha tudom azt, hogy hát ez jogos, ez érthető. Lehetne olyan, nem tudom, teszem azt szerencsém, hogy jól tolerálja, de teljesen érthető, ha nem. Én nagyon sok frusztrációt megspórolunk, illetve sokkal könnyebb választani, ha tudjuk azt, hogy a biológiai meghatározottság az, hogy a gyerek rajtunk van. Ha rajtunk van a baba, akkor ő egy olyan környezetbe, külső környezetbe kerül, ahol minden adott a testi és lelki fejlődéséért. Megnézzük egy újszülöttnek a fejlettségét, akkor azt látjuk, hogy akár a légzése olyan fejlettségű, hogy ha letesszük is, lélegzik, vesz levegőt, de sokkal szabálytalanabbá válik a légzése. Hogyha pedig rajtunk van, akkor teljesen szabályos és egyenletes a légzése. Ha letesszük is, megérik az ő légzőközpontja úgy, hogy szabályos legyen önállóan is a légzése, de ha a testközelben, főleg ha bőr-bőr kontaktusban van, akkor sokkal gyorsabban érik az agytörzsi légzőközpont, amelyik felelős azért, hogy magától is egyenletesen lélegezzen. És nagyon sok ilyen funkciót találunk, amelyik egy érett újszülött, az már egy viszonylag strapabíró lény, tehát így elég jól így életben marad, de hogyha tőlünk távolságban kell ezt megtennie, az erős kihívás, ha pedig rajtunk, akkor hirtelen így a szülői test és a baba teste, mint két puzzle kiegészíti egymást, és hirtelen minden a helyére kerül. Igen, és eszembe jut az a mondat tőled, hogy ugye ebben az életkorban egy újszülött vagy egy kisbaba életében az egyetlen működő kommunikációs csatorna egyébként az érintés, szóval, hogy ebből a szempontból is fontos. Egy kicsi babának nagyon erős inger, a legerősebb inger, amire így vizuálisan reagál, az az arc. Meglát egy arcot, az leköti és nézi. Már újszülött korban utánoz. Én amikor ezt a 21 évvel ezelőtt az első kisbabámon láttam, én effektíven nem hittem el. Tehát azt gondoltam, hogy én annyira ilyen elvakult anya vagyok, hogy kinézem belőle, hogy ő utánozta az arckifejezésemet, és utána vagy 10 évvel találtam meg ennek a neurális hátterét, ami most már elég közismert, mert nagyon divatosak lettek a tükörneuronok, amik felelősek azért, hogy effektíve leutánozza az arcot, ami nagyon-nagyon fontos. És emiatt azért fontos, mert ez az, amivel tanulja a baba azt, hogy le tudja olvasni a másik ember arcáról az érzéseket. Nagyon intenzíven fejlődik az empátiája, és ez a előső kérgi rész nagyon-nagyon intenzíven érik, aminek egy fontos mechanizmusa, hogy nézi az arcokat, lekötik az arckifejezések, és automatikusan, önkéntlenül utánozza az arckifejezéseket, így megjelenik az arcán az érzés, közben átéli a te érzéseidet, és így az érzelem szabályozása alakul. És ezért aztán tényleg nagyon fontos az, hogy mondjuk lát minket, vagy az is fontos, hogy beszélünk hozzá.
mert ezekkel az akciókkal épülnek a majdan hatékonyan működő kommunikációs csatornák. Így esetleg hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy egy baba ért belőle, ha letesszük a kiságyba, fölé állunk, és mondjuk neki, hogy hát itt vagyok, nyugodj meg, aludj szépen, és próbáljuk őt önállóságra szoktatni, és arra, hogy egyedül megtanuljon elaludni, miközben pont ahogy mondod, az egyetlen hatékonyan működő kommunikációs csatorna az érintés. Tehát ha szeretném, hogy ő megértse, hogy itt vagyok neki, biztonságban van, mert én is ott vagyok, és hogy nyugodjon meg, azt úgy fogja érteni, hogyha felveszem, és ringatom. Akkor térjünk rá a szabad mozgásra. Mit jelent ez, hogy szabad mozgás egy kisbaba életében? Ahhoz, hogy ezt megértsük, ahhoz rá kell állnunk egy egyszerű tényre. Ez a tény az, hogy a mozgásfejlődést az idegrendszer irányítja. Ezzel senki sem szokott vitatkozni, igaziból ezt tök jól átlátjuk, hogy így van. Mégis, amikor a mozgásfejlődésről gondolkodnak laikusok, és nagyon-nagyon sok szakember is, azt látom, hogy ezt egyszerűen elfelejtik, pedig ebből a tényből minden következik. Maga a szabad mozgásnak a létjogosultsága és fogalma is. Úgyhogy szeretném, hogyha úgy kezdenénk, hogy erre a tényre nagyon szilárdan ráállunk. A mozgásfejlődést az idegrendszer irányítja. Ha az idegrendszer ép és egészséges, akkor a mozgásfejlődés belülről tökéletesen indul. Hála jó Istennek, a babák túlnyomó többségének ép és egészséges az idegrendszere. Szóval belülről indul egy tökéletes mozgásfejlődési program, ami lefut. De a mozgásfejlődés az nagyon összetett, és a természetben az ennyire összetett folyamatok, azok nem egy... Szóval megkülönböztetünk kétféle tanulási módot. Az egyik a nyílt tanulás, a másik pedig a zárt tanulás. Ezek ilyen etológiai fogalmak. A zárt tanulási folyamatok úgy zajlanak, hogy ez egy genetikailag kódolt fejlődés, és a külső hatások, azok nem befolyásolják. Egyszerűen, ami belül kódolt, az lefut. Az énekes madarak dal tanulásán tanulmányozták az etológusok ezt a kétféle tanulási módot, és egy elég kegyetlen kísérlettel mutatták ki a különbözőséget, különböző madaraknak, nem is csak énekesek, különböző madaraknak a fiókáit megsüketítették, és megnézték, hogy a megsüketített madarak és a halló madaraknak a dala különbözni fog-e. És például a galamboknál azt találták, hogy semmi különbség nincsen a kettő között. Tényleg kegyetlen kísérlet, és sajnálom, hogy átgondolnunk át kell, de nagyon tanulságos, hogy vannak olyan tanulási programok, amiknek a külső környezet mindegy. De ezek, hát a galamboknak az énekét azért így sejthetjük, bármennyire jártasak vagyunk, mert ez nem egy nagyon összetett sztori. Ez le tud futni zárt tanulási programként. De az összetettebben éneklő madarak, énekes madaraknál azt találták, hogy a megsüketített fiókáknak is van énekük, van egy belülről induló program, de nagyon sokkal egyszerűbb. Szükségük van a komplex viselkedéshez, a tapasztalatszerzésre. Hát sejthetjük, hogy az embernek a mozgása, ez meglehetősen komplex, ez egy nyílt tanulási program lesz, ami azt jelenti, hogy belülről indul, és belülről vezérlődik ez a folyamat, de a kívülről szerzett tapasztalatok vissza fognak hatni a mozgásra, és befolyásolni fogják a mozgás kivitelezést, sőt, valójában a mozgás fejlődés során alakul ki a testképünk, a testtudatosságunk, és a stabil járásig zajló mozgásfejlődés nagyon-nagyon intenzíven fejleszti a tanulási, gondolkodási képességeket is. És azok a tapasztalatok, amiket szerzünk, azok ezekre mindre-mindre hatni fognak.
Ha ezt értjük, akkor innen már csak egy ugrás a szabad mozgás. A szabad mozgás azt jelenti, hogy olyan külső körülményeket teremtek én szülőként a gyereknek, ami elhárítja az akadályokat a belülről tökéletesen induló mozgásfejlődés elől. Tehát olyan környezetet teremtek, ahol az ő tapasztalatszerzése pontos visszajelzéseket arról ad az ő mozgásáról. Annyira egyszerűen hangzik ez, hogy persze, hogy szabad mozgás. Hát ki korlátozza a babájának a mozgását? Hát senki nem akarja korlátozni, senki se korlátozza a babája mozgását úgy, hogy tud róla, hogy korlátozza. És mégis én azt tapasztalom, hogy aki nem tanulta tőlem a szabad mozgást, az mindenki korlátozza a babájának a szabad mozgását. Egészen egyszerűen azért, mert a társadalmunkban elterjedt babagondozási szokásokba mélyen bele van ivódva a szabad mozgásnak a korlátozása. Ha megnézzük a szakirodalmat, akkor azt találjuk, hogy már az 1930-as évekből lehet olvasni egy csomó olyan javaslatot, de az 1950-es években teljesen elterjedt már, hogy a szabad mozgást csorbító tényezőket, hogy tanítjuk a babát, kúszni, mászni, ülni, felültetjük, állatjuk, járatjuk. Ez az 1950-es években evidensen tarolta a szakirodalmat. Mindenhol úgy volt jelen, hogy ha mozgásfejlődés szakirodalmát elővesszük, akkor magának a mozgásfejlődés folyamatának a leírásába be van épülve. Tehát az egy mozgásfejlődési fázis például, hogy a baba megtámasztva megül. Tehát ez egy fázis a mozgásfejlődésben. És hogyha megnézzük a mozgásfejlődési ajánlásokat, akkor ezeket ajánlják is. És ha megnézzük, hogy miért, akkor nem találunk semmit. Miért kell hasra tenni a babát? A legtöbb helyen nem indokolják, mondjuk a 50-es, 60-as évek szakirodalmát nézzük, és semmilyen tudományos igazolás nincsen arra vonatkozóan, hogy kell hasaltatni. Hasraütésszerűen megjelent ez a javaslat, elterjedt, mint egy jó mítosz, és a mai napig él. És ugyanígy él rengeteg szabad mozgás csorbító hatás. Nagyon sok olyan van, amit ha így végig gondolunk a szülőkkel, hogy de hát józan paraszti ésszel, logikusan, meg hát a saját megfigyeléseidre támaszkodva, babádat nézve, hát ez nem jó a babának így végig gondolni, és tényleg, de hát eszébe se jutott megkérdőjelezni, hogy mondjuk pihenőszékbe tegye a babát, vagy hogy játékokat függesszen fölé, vagy felültesse, vagy még az ültetés, állatás, járatás az, ami a leginkább elterjedt, hogy nem jó. De ezekkel is az a helyzet, hogy nagyon elterjedt, hogy nem jó ültetni, de ha megkérdezed a szülőket, hogy miért nem jó, vagy akár rengeteg szakembert, akkor első helyen, és sokszor kizárólag az a gondolat jelenik meg, hogy mert a gerincének nem tesz jót. Hát az a helyzet, hogy én a gerince a babának az a legkevésbé aggódok. Tehát, hogy az ültetés, jó, hát lehet annyira szélsőséges formában csinálni, hogy ártson a gerincnek, de ez marginális ez a szempont. És ami szempont, az a mozgásfejlődésnek a szempontja. Nem ortopédiai, hanem mozgásfejlődést érintő szempont, ami miatt nem ajánljuk az ülést. És nagyon elterjedt, hogy ne ültest, de különböző életkorokban, 6 hónapos, 8 hónapos, legtöbbször 6 hónapos korban azért már ültetni kell. Mondja ezt akár védőnő, akár gyermekorvos, bármiféle szakember, és hát persze a szülő is hallja, kényelmes is fölültetni a babát, és akkor olyan érdekesen összemosódik ez a régi mítosz, hogy a babákat tanítani kell a mozgásokra, és az a becsorgó szemlélet, hogy hagyjuk, és a baba magától fejlődik.
És ugye ami nehéz, hogy a babák egyébként meg szeretik is, meg amikor a járásnál is nyújtják a kezüket, és ugye láthatóan élvezik azt, hogy egyel előrébb vannak, de közben egy csomó hasznos tapasztalattól fosztják meg magukat, vagy hát leginkább ugye mi őket ezzel. Hogy... Az ültetés, állatás, járatásnak tényleg ez a csapdája, hogy itt függőlegességet adunk oda kívülről a babának, és a függőleges testhelyzet az kellemes. De, egyszerűen, ha megnézzük, hogy hogyan hat az agyra, az idegrendszerre, és ezáltal az egész szervezetre, akkor azt kapjuk, hogy a függőlegesség növeli az éberségi szintet. Most, ha ezt a podcastot így elheverve forgatnánk, akkor sokkal nehezebb dolgunk lenne, mert attól, hogy mi így ülünk és kihúzzuk magunkat, egyszerűen nő az éberségi szintünk, és egyébként többet is látunk a világból, tehát az a baba, akinek az adatot meg, hogy ha le van rakva és gyakorolhatja a mozgásait, és a saját önindított mozgásaival tapasztalhatja meg a világot, akkor mindent béka perspektívából lát, csak akkor látja magasról, hogyha velünk van, de a saját önindított mozgásai azok lent vannak. Tehát ő megkapja hirtelen azt, hogy magam vagyok, autonóm vagyok, és föntről látom a világot, és nő az éberségi szint. Hát ki ne szeretné? Talán odadom neki kívülről, imádni fogja. Ha megtapasztalta azt, hogy ezt megkaphatja kívülről, akkor kérni fogja. És innentől, hogyha a szülők rá is találtak a szabad mozgásra, még mindig van egy olyan nehézség, hogyha a nagyszülőkbe be van ivódva az, hogy hát ezt milyen jó csinálni, meg ezt kell csinálni, hát így fogja megtanulni, akkor ezt akár egy családi hétvégén egyszer, egy napon át mondjuk 3-szor egy nap megjáratta a nagyszülő 5 percig, vagy 10 percig, és onnantól kezdve a szülőnek, hát nem túl hosszú ideig amúgy, ha következetes, de konfliktust kell vállalnia a gyerekkel, hogy ő kéri, de nem adom oda. Ez egyébként nagyon hamar kioltódik, tehát hogyha tényleg az történik, hogy a szülő sose adja oda, a nagyszülő egyszer odaadta, a baba elkezdi kérni, akkor egy hét alatt ezt magunk mögött tudjuk hagyni, ezt a konfliktust. Az nyilván az első pár nap lesz intenzív, és csak egy kérdés, hogy egy hét múlva a következő hétvégén a nagyszülő megint megjáratja-e. Úgyhogy ez így összefügg így a generációkon keresztül, hogy váltsunk szemléletet a szabad mozgásra. Milyen praktikus tanácsokat tudnál adni egy otthoni környezet kialakításában? Illetve mik azok a tipikus csapdahelyzetek, amiket mondjuk, hogyha bemész egy tipikus családi otthonba, akkor látsz, ami akadályozza a szabad mozgását a kisbabának? Már a forgások előtt, pici babakorban nagyon-nagyon sok csapda leselkedik. Ilyen az, hogy a babákat puha felületre teszik le. Ez lehet a kiságy, az nem csak puha, gyorsan tisztázzuk, ha kemény a matrac, az is puha a mozgáshoz, a tapasztalatszerzéshez. Az itt a kulcs, hogy megkapja-e a baba a visszajelzéseket a mozgásáról, amiről már beszéltünk. Tehát ő elindít egy mozgást, és megtapasztalhatja-e a saját mozgásának a következményeit. Furán hangzik ez, hogy a mozgásnak a következménye, de minden mozgásnak van következménye. Tehát ha én akár csak lépek, ki lehet próbálni, hogy teszel 3 lépést a padlón, és figyelsz arra, hogy változnak a testérzeteid a talpadban. Ez a föld visszajelzése a te mozgásodról. És kicsi babakorban ez nagyon-nagyon fontos, mert a babának nincsen testképe, nem tudja, hogy hol végződik a teste, nem tudja, azt se tudja, hogy mozog. Teljesen véletlenszerűen kerül be mondjuk a keze a szem elé, nem is tudja, hogy az a keze, és a tapasztalataival rakja össze, hogy itt valamilyen érzés, az, hogy mozgok, és közben valami látvány van, és akkor leesik a tantusz a tapasztalatok
tehát így az egyre gyűlő tapasztalatokkal, hogy az, ahogy én ezt érzem, ugye a karomban, amiről még nem tudom, hogy a karom, de van egy érzetem, meg van egy látványom, és azok mindig egybevágnak, és ez a kezem, amit én mozgatok, és így tovább. Ha én a matracra teszem le a babát, ami biztos, hogy puhább lesz, mint a padló, vagy akár az a szőnyeg, amin mi már a baba születése előtt is jártunk a lakásban, tuti, hogy puhább lesz az ágy, az elnyeli ezeket a visszajelzéseket. Elnyeli a földnek azt az üzenetét a baba felé, hogy itt a tested vége, itt kezdődök én, a föld. Ha így mozdultál, az ilyen érzés. Ha fölemelem a kezem, akkor ugye elmúlik alóla a föld. Ha kicsit billenek balra, akkor balra jobban nyom a föld, jobbra kevésbé nyom a föld. Nagyon apróságnak tűnik, de ezek nagyon alapvető, fejlesztő hatások a babának, és ez a fejlesztő hatás akkor ér, illetve annál erősebb, gyakorlatilag minél keményebb felületen van. Ezért minden, ami ágy, kanapé, matrac, minden, ami puhított felület, amit azért raktál a baba alá, hogy ne legyen olyan kemény, az a fejlesztésnek az ellenkezője. Tehát az a fejlődésnek árt. Tehát az egyik csapda, hogy puha a felület. A másik csapda, hogy kicsi a terület, amin a baba van. A kiságy az nagyon kicsi, abban igazából rendesen már megfordulni se lehet. De szűkíti a babát az is, hogyha leteszed egy babatakaróra. Ez tök furán hangzik, hogy ez hol szűkíti a teret, mert hát a babatakarón túl is van élet. Csak a mozgásfejlődés az egy pedagógiai téma. Tehát, hogy én, mint nevelő vagyok jelen, és a pedagógiának egy nagyon alapvető törvényszerűsége az, hogy a gyerekre hat az, hogy én hogy látom őt. Tehát amilyennek én látom, őt az alakítja. Ha én azt látom, hogy te ezen a kis takarón vagy biztonságban, és az ezen túli tér az veszélyes, az egyszerűen szűkíti az ő mozgásterét. Banális dolognak tűnik, de hihetetlenül erősen hat. Családoknál rengetegszer voltam tanulja annak, hogy egyszerűen annyit változtattunk, hogy így felszabadítottam a szülőket, és kiengedtük a babát a térbe. Ez azt jelenti, hogy megkértem őket, hogy csak próbáljuk ki. Én itt vagyok, vigyázok rájuk, megígérem, hogy nem lesz baj. Próbáljuk ki, hogy a babát abból, hogy az ő kis, jellemzően kis sarok, kis kuckóban, kis letett valamin az ő helyén van, mindig ott, nagyon sokszor a szülők még vissza is pakolják a közepére, ha már a szélén kezd lenni. Ehelyett így adjuk neki a lakást. Tegyük be a nagy tér közepére. Nehéz ez a lépés egyébként szülőként. Koszos, hideg, kemény, a baba meg olyan kicsi, törékeny, a szívem csücske, és így átbeszélgetjük ezeket a kérdéseket, miért nem gond a babának a hideg, stb. Megértik azt, hogy ugye azt szeretnék, azért hívtak el, hogy hát miért nem megy? Hát még mindig nem forog, kúszik, mászik, hát menjen. És így legalább logikailag belátjuk azt, hogy ha azt szeretnénk, hogy a baba így mozogja be a teret, tehát akkor ugye azt szeretnénk, ha már ott lenne, hogy bejárja a lakást, akkor hogy van ez, hogy de maradjon itt, mert ez... És akkor kirakjuk a nagy tér közepére, megkérem a szülőket, hogy lépjünk hátra 3 lépést, tehát mi se üljünk rá a baba nyakára, csak beszélgessünk még, mondják, hogy látják a fejlődést, mi a kérdés, mi a gond. És egyszer csak ugye a 3. mondatnál a szülők újongani kezdenek, hogy de hát ilyet még sose csinált a babájuk, és gyakran egyszerűen úgy jövök el, hogy az első kúszó mozdulatok ott és akkor megszülettek. Nem vagyok varázsló, nem
nem tudom, raktam helyre semmit a babában, ami addig el volt romolva, mert egyszerűen belül minden tökéletes. Valóban ennyire erősen hat az, hogy mi hogy látjuk a babát, az, hogy mi látjuk őt a térben, az, hogy nevelőként előbb látjuk azt, hogy hát menjen, hát te tővé a tér, hát hajrá, ha én ezt látom, az őt húzza. A mozgásfejlődést a tér húzza, a mozgásfejlődést a mi szabadságunk, az, ahogy mi gondolkodunk a mozgásfejlődésre, az húzza. Hát ez is egy ilyen. De a kicsi babás praktikákat még tudom sokáig sorolni. Ilyen csapda, a pihenőszék. A pihenőszéket egyáltalán nem szabadna használni, az abszolút korlátozza a legelemibb tapasztalatszerzést, a vállak, karok, lábaknak a használatát, tehát indítaná a baba a mozdulatot, és már akadályba ütközik. De már említettem a hasaltatást, tehát hogy hogy a babát a hasára tegyük akkor, amikor ő még nem tud hátról hasra fordulni. Pici baba korban azt tudom mondani, hogy ha a babát a földre teszed le, nagy tér közepére, vagy legalábbis nincsen helye, hanem teszed le ide-oda-amoda a lakásban. Úgy, hogy mondjuk 2 hónapos kortól mondom azt, hogy nem indokolt alátenni semmit, de 4 hónapos kortól semmiképp ne legyen alá különtéve. Ezt a 2-től 4 hónapos korig ezt azért hagyom így, hogy lötyögjön, mert azt gondolom, hogy semmit nem lehet a szülőknek úgy előírni, hogy ezt így kell csinálni, hanem meg tudjuk látni, hogy a többi szemponttól izoláltan, a baba szempontjából mi az, ami a fejlődést támogatja, de a babának a szempontjait nem lehet izolálni a többitől, tehát meg kell találni a ti utatokat. És hát egy olyan 6 hetes korig igazából nincsen szó szabad mozgásról gyakorlatilag, mert a szabad mozgásról csak, és ez nagyon-nagyon fontos, csak éber, letett állapotban beszélünk. Tehát ha testközelben van a baba, ha alszik a baba, az nem a szabad mozgásnak a helyzete, tehát igaziból 6 hetes kor előtt nem lesz éber, letett állapot. Tehát a 6 hetes korban 2 pislogunk, 2 hónapos a gyerek, tehát gyakorlatilag 2 hónapos, kb. 6 hét, 2 hónapos kor körül kezdjük el igazán úgy letenni a babát, hogy van téve és tölt el ébren időt. Még csak keveset adott esetben, de a szabad mozgás lényeg nem az, hogy tedd le sokat a babát, nem. Akármennyit vedd föl, amennyit nektek jó vedd föl, de ha leteszed, akkor mindig szabad mozgásba tedd le, ha ébren van. És akkor ez olyan 2 hónapos kortól kezd úgy tényleg téma lenni, és akkor, ha azt mondod, hogy de hát most tényleg tegyem le a koszos földre, nyugodtan tegyél alá egy kis takarót, de az nagyon vékony legyen. Olyan vékonyságú, mint mondjuk egy szál polár. Annál ne több, minél nagyobb legyen. És tudd róla, hogy a feladat az, hogy minél előbb hagyd el. Így van. És hogyha neked 2 hónap ezt elengedni, akkor 2 hónap elengedni, de ez egy belső munka, hogy mi megérezzük azt, hogy oké, hát azért ez a gyerek most már azért hogy mondjam, szóval azt szeretném, hogy forgolódjon, meg induljon neki, akkor tényleg nem lehet, hogy még mindig szüksége van rá, hogy az olyan nagyon kontrollált legyen a talaj alatta, és azt gondolom, hogy a 4 hónapos korban már elég nagyok a babák, ahhoz, hogy beláthassuk, hogy erre nem lehet szükség, és onnantól tényleg azért kezdi korlátozni azt, hogy valamire tettük le. Tehát a kicsi babakorban így tesszük le, és nem rakunk föl a játékot, és mindig ide tesszük le, ha ébren van, és lerakjuk, akkor szabad mozgásban lesz. És akkor utána jönnek, ahogy nő föl, a többi szabad mozgás csorbító hatások, mint az ültetésnek. Egyébként mozgásfejlődés szempontjából már az etetőszék is ültetésnek számított. A hinták egy izgalmas kérdés, az mondjuk nagyon árnyalt, hogy most egy hinta, mikor igen, mikor nem, ott nem tudom azt mondani, hogy a hinta rossz. Nem. Hinta nagy segítség lehet az altatásban, de csapda is lehet a mozgásfejlődésben. És akkor az etetőszék, amit
hát úgy információ hiány el szokott csúszni, hogy jó, nem ültetem, de hát hogy etessem meg? Hát ölből lehet etetni az ülni még nem tudó babát. Babakocsinál hasonló, ott is ültetésnek számít minden ilyen félig ülős testhelyzet, tehát ha már a mózes nem működik, illetve ha már kezd forogni a baba, akkor ez a kagylóüléses megoldás, ez már hat rá ültetésként a babakocsiban is, és akkor onnantól azt szoktam ajánlani, hogy a sportbabakocsinak az a változata, szerencsére a legtöbb sportkocsi most már ilyen, hogy majdnem vízszintesig ledönthető, és akkor így használva lehet jó. Ami kivételhelyzet, az az autós utazás. Tehát az autós gyerekülés, az csak az utazás ideje alatt, ha használjuk ébren babával, nem szokott bezavarni a mozgásfejlődésben. Ha elaludt benne, nyugodtan maradhat, ugye az alvás nem a szabad mozgás helyzete, de hogyha ébren van, és nem utazunk, akkor vegyük ki az autós ülésből. És később, amikor beindul a mozgásfejlődés, ugye akkor általában bababiztossá szoktuk tenni a lakást. Erről mit gondolsz? Fontos, hogy bababiztos legyen a lakás, abszolút. Ha szabad mozgásban van a baba, akkor nem szaladgálok utána, nem kapkodom el az eséseit, egyáltalán soha. Nem rakom föl sehova, és nem kell védenem a dolgoktól, de ehhez nagyon fontos, hogy bababiztos legyen a lakás. Mit jelent ez? Hát nem fordulhat elő, hogy konnektorba be tudjon nyúlni, tehát a konnektorokat el kell látni biztonsági dugóval, mondjuk most már nagyon sok konnektorban ez automatikus. Érdemes a vezetékeket amennyire tudjuk eltüntetni, mert a vezetékek rákcsálása megint csak veszélyforrás. A többi vezetéktől muszáj lesz tiltani a babát. Én azt gondolom, hogy ez egy ilyen elég egyértelmű határ, meg a konnektortól is érdemes tiltani a babát. A mérgező szobanövényeket érdemes eltüntetni, vagy hát szerintem el kell. Lépcsők, ami a 3 lépcsőfok, vagy 4, az ideális, az nagyon-nagyon szuper, minden lakásba kéne, hogy legyen, most viccelek, így mozgásfejlődés szempontjából, mert nagyon jó tanulóterep, annyit egyáltalán nem kell lezárni, sőt, az első pillanattól, ha hagyjuk a babát, akkor fantasztikusan, biztonságosan megtanul lépcsőzni, de az nem fordulhat elő, hogy egy hosszú lépcsőkaron végig gurul a baba. Tehát szerintem érdemes ezeket lezárni, azért, hogy ne kelljen ugrabugrálnunk és ott lennünk folyton a gyerek nyomában. A szabad mozgás lusta szülők sportja, tehát ha szabad mozgásban van a gyerek, az onnan is ismerszik meg, hogy te így tudsz így nyugodtan üldögélni, és a baba így brózingolhat a térben, mert ő a felelős a mozgásaiért. Te felelős vagy a baba biztos lakásért, de ő a felelős az adott mozgás kivitelezéséért, és a mozgás biztonságáért is. Ha ez az első pillanattól így van, tehát kemény földön kezdődtek a forgások, akkor volt mondjuk 3 fejbeverése, 2-3 fejbeverése az elején, amikor elkezdett, ugye először, mivel hanyat raktuk le, először hátról hasra fordult, és utána jön a hasról hátraforgás, és az első hasról hátraforgások, azok az első esések valójában, be fogja verni a baba a fejét, és mivel keményen van, jó esélye fájni fog, és sírni fog. És akkor mi fölvesszük, és megvigasztaljuk, és nagyon hamar megvigasztalódik, és mi megélhetjük, hogy mennyire elegek vagyunk, hogy milyen jó szülők vagyunk, hogy mi meg tudjuk vigasztalni a babánkat. A babánk megéli azt, hogy ott vagyunk a bajban, hogy ő nincsen egyedül a bajával, hogy van kinek sírni, hogy megkapja a fájdalomcsillapító érintést, hogy elmúlik a baja a ringató ölünkben. És mehet tovább, mehet le a földre, lehetőleg hanyat, majd ő hasra fordul, onnan meg hátra, és lehet, hogy újra beveri. 2-3 ilyen dráma, és nem fogja többet beverni a fejét,
mert megkapta a földtől azt a visszajelzést, hogy ez a mozdulat nem vált be. És ki fogja dolgozni ezt, hogy behúzza a nyakát, hogy vigyázz a fejére, és ilyen alacsonyról, és ilyen lassú mozdulattal tanulja meg, hogy védje a fejét, és hogy ez az ő feladata. Mert én nem párnázom ki. Neki kell védenie a fejét. És így a mozgásfejlődés során a súlypont egyre magasabbra kerül, és a tempó egyre nő, tehát egyre nagyobbakat lehet esni. De mikor ő belemegy már ebbe a magasan vagyok, és tűzök előre, addigra neki már evidens az, hogy ha esik, védi a fejet. És egyre nő ez a tapasztalatszerzés, hogy hogyan tudok ügyesen kikerülni a szorult helyzetekből, és bámulatos, hogy mennyire tudják a gyerekek, hogy hol vannak, ha ők másztak fel, oda hol voltak, ha nem rakom fel a kanapére. Mert nem, majd fölmegy, ha először fölmászott, legalább. És közben, hogyha mesélsz még egy kicsit arról, hogy a bizalmat hogyan építi ezt a kapcsolatod van a gyerekeddel, ezt, hogy hagyod szabadon mozogni. Tulajdonképpen pont ezzel a folyamattal indul a bizalomépítés, ezekkel az első esésekkel, hátról hasra, hogy nekem épül a bizalma magamban, mint szülőben, hogy meg tudom vigasztani, a baj van. Neki épül a bizalma, hogy számíthat rám, és közben én látom őt ügyesedni. Tulajdonképpen, hogyha védem őt az esésektől, akkor egy ördögi körbe kerülök. Ugye miért védem? Mert azt gondolom, hogy nem boldogul egyedül. Ez nyilván nem tudatos, de hát azért kell megvédenem, nem? Mert hát ő kis ügyetlen, és egyedül nem boldogul, nekem kell megvédenem. Elkezdem védeni, és így a baba azt tapasztalja, hogy az adott, amúgy felelőtlen, óvatlan mozdulat beválik. Nem fáj, szóval bevált. Az idegrendszer bámulatosan plastikus. Ilyenkor nagyon gyorsan tanul a gyerek, minden tapasztalatát beépíti a legtanulékonyabb kor. Tehát az, hogy ő 2-3-szor nem verte be a fejét az adott óvatlan mozdulattól, annak megvan a következménye, ő azt az adott óvatlan mozdulatot használni fogja mindenhol. És én így fogom látni, hogy a gyerek ügyetlen. Hát nem védi a fejét, úgy beveri. Egyre jobban védem, egyre ügyetlenebb lesz, egyre kevésbé bízom benne, és bekerültünk egy ördögi körbe. A szabad mozgás ennek az ellenkezője. Én azt gondolom, hogy ez az ő dolga. Bízom benne, hogy elboldogul egyedül, az ő kompetenciája a mozgás kivitelezés. Ha beveri a fejét, akkor is bízom benne, jól van, megvigasztalódik, és tanul belőle, megy tovább. Nagyon hamar látni fogom, hogy elkezdte védeni a fejét pár tapasztalat után. És így egyre egy ilyen emelkedő spirálba kerülünk, hogy én bízom benne, ő egyre ügyesebb, én ezt látom, még jobban bízom benne, még jobban hagyom, még ügyesebb. Arról számolnak be most már azért fölnőtt egy pár generáció, ugye itt egy 1,5 év, egy generáció itt nőnek föl egymás után a szabad mozgásban a babák, és most már jönnek vissza ugye azok, akik tesók születnek, és jelzik azt, hogy jaj, mondd el, hogy kisbabakorban hogy kell ezt csinálni, mert mi, mit tudom én, fél éves korban tanultuk meg, és már az elején az nincsen úgy a vérembe mond, de mondom neked élménybeszámolóképpen, hogy hát a Barnabás annyira ügyes, hogy csodájára járnak, hogy egy ekkora gyerek hogy tud így fölmászni, és nekem nem kell ott lennem a mászókán, stb. Feltűnően ügyesek, önállóak és autonómak a szabad mozgásban felnőtt babák. Még végezetül arra szerettem volna rákérdezni, hogy ha tényleg egy családnak az életében nem ez volt a bevett gyakorlat, akkor késő-e bármikor is áttérni a szabad mozgásra? Sosem késő. Még óvodás, kisiskolás korban is lehet váltani. Nyilván minél korábban, annál szélesebb a hatás, de még kisgyerekkorban is nagyon, nagyon nagy hatású. Mivel az idegrendszer épp egészséges, és a mozgásfejlődés belülről tökéletesen indul, ez nem romlik el, tehát mi nem rontunk el semmilyen belső programot azzal, hogy a szabad mozgás csorbul,
csak a tapasztalatait torzítjuk a szabad mozgáshoz képest. Bármikor megtehetjük azt, hogy a szabad mozgás elől az akadályokat elhárítjuk, és visszazökken a fejlődés erre a belülről induló tökéletes útra, a szabad mozgásra. Tehát a szabad mozgás gyógyítja magát. Soha nem késő, és mindig el lehet kezdeni. A videó alá majd betesszük az elérhetőségeidet, hogy ha egy család szeretne segítséget kérni tőled ebben a témában, akkor hogyan tudnak együtt dolgozni veled, és nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Én is köszönöm. Nektek is köszönöm, hogy itt voltatok. A második 9 podcast sorozat 14. adását hallottátok. Tartsatok velünk legközelebb is.